fa. Vizet enyhít is omjam az ében. Vadon Isten elét, kegyes úrma. Ifjú őszusa enyhíti élem. Vizet Isten idején minden farkas hozza el a kölykét a csapatgyűlésre, hogy a többiek megismerhessék. Nézzétek meg, jó! Foga, mint az acél, csapása, mint pöröly. Derékvadász válik majd belőle. Javaslom és ajánlom, hogy fogadjuk be. Így van. Folytatodjék a farkas útra. Lába, mint a szél. Derékvadász válik majd belőle. Javaslom és ajánlom, hogy fogadjuk be. Fogadjuk be. Hagytatodjék a farkaspustra. Nézzétek meg jól szabad farkasok.
Javaslom és ajánlom, hogy fogadjuk be. Kicsit banja, kicsit csámpás, de a miénk. Idővel derékvadász válhat belőle. Hurrá! A mustrának vége! Kezdődhet az ünnep! Vagyis, majdnem vége. Én nem is tudom, mit mondjak. Nézzétek meg jól szabad farkas. De hiszen ez ember! Hogyan kerül ide? Szabad érdeklődnöm föl. Há, kinek a könyv? Az enyém! Ugyan a kell? Mondd! Kivel szűrted össze a levet? Na honnan ez a könyv? Ráadásul ilyen szokatlan, farkatlan farkas. Szőre sincs! Csupasz béka! Belém csimpasztodok! Csak úgy! Nem tudtam lerázni! Aki egyetlen csapással lensz egy gazellát! Alig állt a lábán, gyenge volt és vételem! A kölyök az enyém, az én jussom! Csak volt sirkán, te sánta tigris! Most már az enyém! Elszalasztottam! Utolértem volna, ha hozzád nem menekül. De hozzám menekül! Leterítettem volna, ha be nem fogadom! De befogadtam! Az én prédám! Volt! A dzsungel törvénykönyve. Vagyis a JTK egy helyütt úgy rendelkezik, hogy a zsákmány alanyjogon azt illeti, aki elsőként csap el rám. Ugyanazon bekezdés negyedik cikkeje azonban tételesen felsorolja a kivételeket. Bizony. Úgy, mintha a zsákmány megugrik, megszökik, lelécel, dobbant vagy megpattan. Így van. Talán nem veszed rossz néven igen tisztelt Akela, ha jelzem. Bár magam a fajtádra sosem vadászom. Mindazonáltal nem kizárható, hogy rövidesen elharapom a torkodat. Amiként az sem nagyra becsül szír. Hogy hamarosan mind a négy lábadra sántítasz. Ugyanis a JTK úgy rendelkezik, hogy ami a vezéré, az a csapaté. És ami a csapaté, azt a csapat megvédelmezi. Igaz, farkasok? Igaz! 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 Lus! Kiveri a pártját. Ha nem csal a szemem, senki. A farkasok népe, bölcs. Csak megfontolt, nem kapkodja el a döntést. Tulajdonképpen minek nekünk ez a szörtelen kölyök? Béka ember, csak nyűg, bolonc. Húba hátunkon. Ide a kölyökkel, az enyém! Állj, lassan a testem! Ezzel a testtel nem is lehet más. Szabad farkasok, hogyha szólhatok. Szólhatok, ugye? Mert itt nem csak a kölyöknek, de az igazságnak is rosszul áll az ügye. Én tanítottam kölykeiteknek a dzsungel törvényét, majd tanítom őt is, s a kell, megtépem szerény sörényét. Az ő bőrében más valaki lapul, mint ti bennetek. Érdemes bevennetek, s alapul azt venni, tud ő még hasznotokra lenni. Ó! Szavam csorog, mint a méz, a pártját fogom és kész. Hallottátok? A kitűnő Balú beszél. Igen. Szükség van még valakire. Ki áll Balú mellé? Ugyan, ki támogatna egy bolond vén medvét? Én bizony nem hagynám, hogy gyerekeim tanítójával így beszéljenek. Ó, Akela, és ti, szabad nép gyermekei. Nekem ugyan nincs jogom szó. Akkor kihez beszél az a kóbor párduc? Miért engeditek szabad farkasok? Úgy van, kiadott neki szót. És a síkos gyilkos szólhat? Úgy van, kiadott neki szót. Azt se tudom, hol áll a fejem. A fejem? Mit nagyzol? Beszélj! A vadon törvénye kimondja, ha kétség támad. Vajon meg kell ölni az új kölyköt, vagy sem? Meg lehet váltani az életét. Ez a törvény. Halljuk, Baki! Halljuk, halljuk! Kölyköt ölni szégyen. Mellesleg mulatságnak is jobb, akkor vadászni rá, ha felnő más szóval... Egy szóval, megváltod vagy sem? Balú már pártját fogta. Én pedig megtoldom a szavát egy jó kövér Mikával. Ó! Most lejtettem el fél méltörnyire innen. Ezt ajánlom szól. Ha befogadjátok az emberkölyköt. Ez a beszéd! Ha a Bika nem csupán, Baki! Hol a Bika? Majd ha befogadtátok. Engem igazán nem zavar. Úgy sem én sokát a szörtelen kölyök. Hol a Bika? Farkas éhes vagyok! Kit érdekel a csupasz béka? Fogadjuk be a csupasz békát! Hol az a kövér béka? Hülye állat! Veled vagyunk, Akela! A mi vezérünk vezérebb vezér, mint aki nem azért vezér, mert vezér, hanem csak úgy ezért azért vezér. Ja, kb. Ostoba farkasok! Idegent engedtek magatok közé!
A fejeteknek is tökre lesz titeket! Jól esik, hogy ennyire szíveden viseled gondjainkat. Még visszajövök. Nem tartóztatlak. Tudod, Anetán, maradnál hamarosan két-két szioni parkas akaszkodna mindegyik lábad. És te úgy kapkodnád mancsaidat, mintha táncolnád. Különös táncol. Igazi sirkánká. Kölyök az enyém. Nem mondok le róla soha. Vikára fel! Előbb a munka, aztán a szórakozás. Nézzétek meg, farkasok! Nézzétek meg jól! Szeme, mint a villám, lába, mint a szél. Derékvadász válik majd belőle. Thank you.
Hová lettél? Nem figyeled magad, kölyök! Azt akarod, hogy én másszak fel, érted, Maugli? Vége a szünetnek! Gyerünk, gyerünk, kezdődik az óra! Hát van neked szőr a képeden, Balú. Állandóan szekálod ezt a gyereket. Nem vagyok már gyerek! Bizony nem. Hát bizony nem. És most kezdjük. Először halljuk a vadásztörvényt. Magad és párod fiaid részére vadász eleget, de ne őj az ölésért, kéből sose őj. Ne feledd, ezt a törvényt betartja minden testvérünk. Kivéve? Hogy kivéve? Tehát? Kivéve Tabakit, a sakát, meg a hiénát, akit gyűlölünk. Na ugye, van agya. Na ugye, van agya. Maugli lelkem, engedd megismételnem. A dzsungel törvénye tökéletes és örök. Mint az égen fénylő kis körök. A nap és a hold, ami van, ami volt, az idő és a szokás tette azzá, ami ma, hibátlan szabály halmazzá. Tudom, tudom, hallottam ezerszer. De amit most mondok, azt nem hallottad, s ez undok-indok. Van, akinek elég, ha csak a törvény egy részét tudja. De te más vagy, s aki másféle, annak kevés, ha csak ennyire futja. Neked ötször annyit kell tudnod, ötször annyit tenned, hogy olyan lehess, mint a többiek. Ne lássanak idegent benned. Miért? Hogy elfogadjanak, ha be nem is. Ami a többieknek elég, az neked sajnos kevés. Ez meg mi? Ma kaptam a majmoktól. Te szóba álltál a majmokkal? Csak egy percre. Ez nagy szégyen, Maugli. Én nem akartam, de az utamat állták. Megtetszettem nekik, ők bezzeg nem vernek, nem pufoznak, hanem játszanak velem. Azok, akiknek se törvényük, se nyelvük, se emlékező tehetségük. A majmok népe tilalmas a vadonlakóinak. Tudtad, igaz? És mégis szóba álltál velük. Várj, Balú, hányat gondolsz? Amennyit ilyenkor szokás. Vagyis? 3, 24. Sok, egy bőven elég. Ekkora méket. Ha én is hozzászólhatok. Nem szólhatsz hozzá. Jó, 2. Rendben. De csak a te kedvedért. Megállapodtunk. Megállapodtunk. És mekkora romond akarsz neki adni? Hogy a partja a másikra. Ne, mit képzelsz? Egy szelíd sulintás is megteszi. Ezt nem mondhatod komolyan, vagina. Na jó, egyezünk ilyen közelesben. Szó sem lehet róla, vagina. A pedagógia lényege a szigor. Először is, előtt a régi elve. Először is, és utána nyelve. Így a tuti hatás nem marad el. Egy jó ütés, nagy csodákra képes, kitüntetés, csillagokkal ékes. Hálás lehet az, kit valóra emel. És kapusra vel! Ha beindul a nagy, a fonofon,
Népkeztek neki az egésznek. Sok-sok tavasz óta tanítom ezt a mesztelen kisbékát vadászni. Hogy egyszer majd ő legyen a dzsungel ura. És most árabolja ez a horda! Én meg a törvényeket vertem a fejébe. Szeliden. Szeliden? Majd agyonütötted. Jaj, Bagira. Hát miféle tanító lett belőlem? Elsengték a tanítványt mellőlem. Bagira, ne kegyelmezz. Bagdaj, döglöddene véreket a fejemhez. Jó. Nyeljen el a dzsungel mélye. Én vagyok a világ legnyomorultabb medvéje. Szénigaz, de most nincs időnk az önostorozásra, csak tudnám, merre járnom. Békesség, Balú. Békesség, Bagira. Bocsózzik a hátam ettől a kenetes stílustól, Csill. Béke korajtokra. Megélünk. Ez csupán átmeneti állapot. Vele barátaim. Láttátok a majmokat? Bár keselyük vagyunk, de sassz szemünk. Seregeink átkeltek a folyón, és a majomváros felé indultak. Sejtettem! Köszönjük, tiszteletre méltó csíp. Békekorajtokra. A majomvárosba! Gondolkodj, végyökérevő! Százszor többen vannak! Ízekre szaggatnak. Csak egy valakitől rettegnek. A pillantásától is megdermednek. Akár a kő. Ki? Ká! Ó! Á, az óriás kígyó! Óriás ültet! Csíl, segítenél? Nem arra születtem, hogy bárkinek is segítsek ezen a világon. A túlvilágon már késő? A túlvilág! Az más világ. Világos! Csír, figyelj! Ha legközelebb zsákmányt ejtek, félreteszem neked a felét. Csak segíts, édes keselyű, értesíts Kát. Ígér neki gazdag zsákmányt, hisz mindig éhes. És gyűlöli a majmokat, mert állandóan gúnyolják és dobálják. Végül is! Megfontolás tárgyává tehető. Ha Ká meglátogatja a majomvárost,